A labdát Benkovics. László fejjel. Próbál lefordulni, az sem sikerül. Rasics tette hátra. Próbált magot keverni. Nem sok sikerrel szerencsére. Sallai. Lefeküdt szinte a földre a horvát játékos, úgy fejelt a labdát, nincsen passzon. Vágja ki. Nagyon keveset vagyunk a labda, és pedig nem jó. Szerencsére. Nem volt jó a passz. Magyari. Forduljon vele. Vári. Összekaptant a labda sajnos. Benkovics tette előre. Hosszan nyújtja ott előre. Péter megcsúsztatja. Aztán Magyari felé húzta Nagy Sándor. Mutatja Merály, hogy mutattam, hogy hova indulok, miért nem oda tetted. Dadogott most ott egy kicsit a labda. Arról teszi tovább. Sokkal rosszabb helyzetbe került ki Magyari. Sallai. Óvárinak. Csak odaért Benkovics, aki szó-vissza jobban tudta becsapni Gödölöst. Horvát játékos. Sallai maga elé engedi, de hosszú neki így. Ez jobb lett volna most. Rossz. Rumposz még hozzáér, de nem jut el Papanikolaouhoz. Sziszkó! Rossz helyre megyek! Sziszkó! Előre nyújtja a labdát. Péter Bence rossz helyre megyek, hát ott kérjem el! Labdaérintést, ha nézzük, hogy ők hányszor éltek hozzá, az biztosan nagy szám. Mingosz visszafele nem tette, csak középre akarta Merálynak. Jelenet az igazán jellemző a horvát focira, hogy mindenért mennek, mindenért hajtanak, nincs elveszett labda. Bár, hogy őszinte legyek, ezen a meccsen azért olyan sokat nem kell kiadni magukból az zágrábiaknak. Passz, aztán Mingosz. Fölfutott most Stratigis, már a 16-oson belül. És a görög volt a szabálytalan. Magyari várja a labdát. Csonkaivel is, Óvári felé, Óvári, nem tudta bevenni, mert kinyúlt onnan mögüle hosszú lábú ember, Benkovics. Ezzel nehezen tudott mit kezdeni most Rumposz. Fejbe lőtték tulajdonképpen a labdával. Azért nem is végezte el túl Györgyevics a kirúgást, hogy Sallaira ráfeküdtek konkrétan. Gödölös, meg lesz. Kapura fejelik, de szerencsére fölé mellé. Mondom, hogy nekünk jó.